Na, gyere el! Ugyan menjünk. Hova csúcson van nézőket még a fotót? Na, másztunk. Valamelyik vagyok. Na, mind dolgoztam. Hájni fenn van a csúcson. Igen? Jó, akkor. Ahol fenn van a csúcson, már Piti ott, hogy a vitéznek, hogy felért a csúcsra. Na jó, vagyunk. Jó, van, akkor már Ha vissza nem megyünk. Azt akartam az előbb is, ez a piszuár. nem kell valakinek. Piszuár. Figyelj, dolgozok, nyuszikám, dolgozok, egyelek még. És te szót fogadol? Igen. Jó, vagy? Kígyó? Nem sikló volt az? Sikló. Sikló volt az a kígyó, Hol lesz? Hajni, hol vagy? Hol van Hajni? Hajni már csúcson van szerintem. Hajni! Beállni fog misszióba, egy lábon, ténylegálás. Nézd ott a potyát! Olyan spontánok. Nagyon fáradt. Volt majd, leültünk, esküszöm, nem? Ja. Szavasz. Jövök. Jövök. Na. Ó, de gyönyörű. Túl vagyunk. De szép. Maradok legalább egy kicsit alapban. Ja. Itt van. Vagy micsoda? Ajaj. Érdekes, hogyha nem jók a fényviszonyok, nem csinálja meg a képet. Azért videózok én is. Inkább. Várnom kell egy kicsit. Ó, gyönyörű. De még ott a csúcs. Hú. Az még föntebb van. Ez megint nem fogja megcsinálni, figyeld meg, nagyon fénye hátul. És nem. Milyen picik a motorok, meg az autók. Zoliék ott jönnek. Megjöttek a barátnőim. Megvan se körök. A muzaikot. Mit csinálni, most oda nézzetek meg, hogy ketret nem lehetett leesni, csak hát a kretén. Gyönyörű. Amikor meg Tamással miért nem jöttünk, ha lejött lejött, aztán most már ér. Utána még föl lehetett menni még az azt is elég, hogy
Ott a budi. Meg oda föl, mert még ott a csúcs. Igen. Csúcs az azért. A csúcs. 452 számoltunk Maricújól, jöttünk lefelé. Na, azt hiszem, hogy nem Csak én vagyok ilyen kapaszkodós. Nem, ha. Mire nem vetem meg. Jaj. Viszont ide vagy oda, hogy nézem a falat, és megyek átfele. Ez az. Jönne. Mert ilyen még egy elkoznak. Az biztos, hogy én még mert én tényleg elmegyek, nekem befelel. Na, most jön a java. Ez is egy szoba. Ebben nincs retyó. Nincs. Nincs. Hát csak az volt valamikor egy szabad. Jaj, Isten. Hű, de klassz. Az már nekem... Ez a bástya? Nekem az nem mozgassa a fantáziámat, a szávat. Nem érdekelhetnek, hogy Hát úgyis mennek a többiek is. jó, hogy? Mi meg már ide leülünk. Ide nem, még egy... Menjetek már hátra, azt szívesek meg leülünk. Hát a kilátás az mindenhonnan nagyon klassz. Szerintem én hova oda megyek? Azt mondok, hát mikor ez a vár? Fel kell, gyere. Ha én felmentem az Ikaruszra, akkor neked is fel kell jönni most már ide. Jó van, Ugye? Ugye? Igen. Na azért meg, ugye? Sikerül. Nem lehet itt nemet mondani. Azt nem mondhatom, hogy övön aludni, mert Hát ez nem. ez nem az. Egyen jössz nekem. Az Ikarusz milyen? Kom, a ször leszek, jó? Ő lesz ez. Csak utána rossz. Ja. Jaj, hogy még bent más van. Ó, de klassz. Nézzük, Na várjál, levetem a szemüvegem, mert úgy le vagyok izzadva, hogy bele. Nem is látszik az alja. Ez nem is visszhangzik. Ha ez látta el a vár népét. Vízzel. Lehet, hogy egy-két ember bele is dobtak. De biztos, figyelj, hát ez gyönyörűen megmaradt. Gyönyörűen. Szerintem a Hát ahhoz Siroki képest, vár az amik ehhez vannak. képest szerintem gyengébb Amik sokkal. vannak. Igen. Nem is gondoltam volna, hogy Szerintem is. itt is be van rendezve. De klassz. Itt volt a kamra. Igen. Hát ide felszűdölni, de legalább levendulát raktak be száradni. Ja. Hú. Na. Néhány is 10 körmünkre. Jaj. Nem igazán Szia, Hajni! A látvány kiváltképpen. Most majdnem 2-vel léptem. Igen. Aj! Majdnem félrelépés volt a dologban. Félre léptél? Aj! Én meg megfogom a lábad.
Ha, menjünk erre, aztán arra lejövünk. Arra le? Aha. Fú, de szép. Szevasz, Marika! Milyen büszkén áll a csúcson. Nézd meg. Szia! Hello! Jó, itt is föl. Ó, annyi lépcső van, hogy lépcsők tömkelege. Hát, csak... Jaj. Volna jó ezek a félre. Aztán még jobban hát a van. Megnézzük, itt is ez a templom volt. Szerintem. Igen, itt a kereszt. Ó, itt rendes. Jaj. Aztán leülünk. Misére. Nagyon gázos a turisták. Pontosan. Hát, nem csak én fújtatok. Rebeka, ez az. Már csak egy szint, egy fél szint. Hajrá, Fél emelet. hajrá, megyünk mi még a Vidám Parkba. Hogy ne mennénk már? Az biztos. Hú, de szép. Itt is van valami luk. Csak nem látok be. Ja, ott be lehet menni majd. Na, még egy gyertek. Nem hagyom ki. Én se. Most jöttem elő neki, hogy elviszek. Feleségem kérdezte meg, hogy milyen, hogy szereteli az embereket. Mondom, örömmel jönnek. Hát én nem mennék örömmel. Dehogy nem, ez tök jó program. Szia, bőbe. Úgy magunkra erőltetjük a mosolyt. Ó, de gyönyörű. Ja. Mondtam, Antinak próbáltam elmesélni. Hát ezt nem tudja elképzelni. Ő is a túrán. Ő egy főnökével is akart volna még. Lajos inkább kollégák lettek én bennünk. Hát anya olyan vörös az át, mint egy vászló. Mert szívbeteg vagyok, drágám, és Húzd fel magad akkor! Ülj le, és nyugodj meg! Érted valaki? Neked hogy ne égessen be, helyett elkezd az egész nem tudom, Nem attól vagyok vörös, mert leégtem, hanem mert nem bírja Egyszerűen kimelegedtem mindenki. szívem a tempó. Nézd meg a petitőt. Csak valaki barna, és azért nem látszik rajta. Mint te. Nem, én már kivihás. Jó színed van már. De én azért Most vagyok már benne. leülünk egy Nem kicsit. olyan klassz, frissített...